Amikor először idejöttünk, valóban úgy volt, hogy az épületbe elég könnyen bejutottunk, de az udvar egy kicsit nehezebben volt belátható. Ebben az iskolában megtanultuk azt, hogy ha valamit a magunk szája íze szerint szeretnénk kóstolni, akkor főzzük mi magunk. És hogyha egy programot kell kitalálni, akkor az akkor lesz a leginkább a miénk, hogyha valamennyien hozzátesszük azt, amit gondolunk, amit szeretnénk viszont látni, amit tanítani szeretnénk rajta keresztül. És valahogy így voltunk ezzel az épülettel is. Nehéz lett volna hirtelen olyan embereket összegyűjteni, akik lelkiismeretesen és gyorsan dolgoznak. És akkor jött az ötlet, hogy miért ne a tantestület álljon össze, hiszen mi szeretnénk látni először azt a házat, amiben be szeretnénk költözni, mi magunk is, és az első osztályos gyerekeink is. Úgyhogy a kapuajban meghoztuk azt a döntést egy vezetői felajánlás után, hogy mit tudnánk mi tantestületi szinten segíteni, és a válasz egyszerű volt, hogy hát nézzetek szét, ki mit tudna tenni a házért. És akkor azt hiszem, hogy csak egy összenézés volt, hogy a legnagyobb tétel az az lenne, hogyha láthatnánk az épületet az udvar közepéről nézve. Fél méteres volt az avar, és nem lehetett eldönteni, hogy bokrok vagy fák, vagy valami liános erdő az, ami itt díszíti az udvart. Egyértelmű volt, hogy az első osztályosok költöznek majd ide, mert akkor már látszott, hogy itt szépen kialakítható 3 osztályterem, látszott az, hogy itt szépen kialakítható tornaszoba, meg lehet csinálni benne egy melegítő konyhát ebédlővel, és a legbiztonságosabb szigete lesz az elsősöknek. Én láttam már olyan kicsi diákot, aki elsőosztályosként a nagyiskola folyosóján azért sírt, mert nem találta a mosdót. Hát ebben az épületben ilyenért sírni nem kell. Van éppen elég feszültség egy iskola kezdéskor a gyerekekbe, de az, hogy ne látná be azt a teret, ami a rendelkezésére áll, az itt nem feladat és nem birkózni való. Az osztálytermek közelében vannak a mosdóhelyiségek. A fogasoknál már nem jelek mutatják ugyan, hogy kinek melyik a fogasa, hanem betűkkel ki van írva a nevük, de azért látszik, hogy a kéket a fiúk kapták, a lányoké a piros fogas, és a nevek alapján az osztályteremben is így módon könnyen eligazodnak. Azokat a gyerekeket pávás gyerekeknek nevezzük a mai napig is, akik az első osztályt ebben a házban kezdték, és helyükbe érkeznek majd az új elsősök ide.